fullback és a running back pozíció a következő. A fullback 4 yardra áll a centertől, 3 pontos beállásban, látjátok is. A running back 2 yardra áll a fullbacktől, párhuzamos lábfej, előre kell dőlnie és hajlított térdel. Indulásra nagyon fontos, hogy azzal a lábaddal induljál, amelyik irányba megy a futás. Például, ha az egyes lyukba futunk, akkor bal lábbal indulunk. Set, hát! Most megmutatjuk gyorsan, szintén az egyes lyukba. Set, hát! Labda átvételkor a running backnek azt kell figyelni, hogy melyik lyukba fut. Nem az irányított, hogy hova adja a labdát. Az az irányító dolga. Labda átvételkor a running backnek az a keze van fönn, amelyik oldalt az irányító van. Ez esetben a bal keze lesz. Mutatjuk. Labda tartásánál arra kell odafigyelni, hogy a mutatóujjad van a labda hegyénél, valamint a bicepszed és a hónaj közé be kell szorítani a labdát, valamint szorítsad a testedhez. Labda átvételkor az átvételő kéz az mindig fent van, a labda meg alul. Első gyakorlat, belépés. Arra figyelj oda, hogy a lábad mindig túlmenjen a vonalon. Mutatjuk. Második gyakorlat, shuffle. Harmadik gyakorlat, páros lábbal szögdelés, mélyen. Következő gyakorlat, shuffle taposással. Következő gyakorlat a cica. Nagyon fontos, hogy lábaddal erősen támasszál ki, valamint lépjél túl a bóján. Arra is figyelj oda, hogy a labda átvétel helyes legyen. Következő gyakorlat a running back stop and go. Teljes sebességgel kezdő pozícióból el kell futni a sárga bójáig, hirtelen meg kell állni, majd egy lépés hátra kell lépni. Valamint utána meg hirtelen ki kell gyorsítani, teljes sebességgel a következő bójáig, és így tovább. Mutatjuk. Set! Hát!